Sziasztok! Ez a RetroTech Hungary YouTube csatornája. A mai rövid videóban be fogom nektek mutatni, hogy mi az a cucc, amiért tínédzserként az egyik vesémet is odaadtam volna. Bár akkoriban nem volt streaming, meg internet sem egy jó darabig, ennek ellenére a kor szellemének megfelelően ugyanúgy rajongtunk a legújabb technológiákért, és természetesen arra is ugyanúgy volt igényünk, hogy mindig és mindenhol zenét tudjunk hallgatni. Ilyen szempontból nincs új a nap alatt. Csak hogy akkoriban ezt nem Spotify-nak hívták, hanem Walkmannek, és a mai szemmel nézve egy kicsit körülményesebb volt a használata, hiszen a zenét nem a felhőből töltöttük le, hanem ilyen műanyag vackókra rögzítettük, mint ez a kazetta. A Walkman használatának egy nagyon utálatos aspektusa a kazetták állandó tekergetése volt. Először is illet ugye óvni a mechanikát, és feleslegesen nem tekergetni vele a szalagot, de ami talán ennél is nagyobb probléma volt, az az, hogy a kazetták előre tekerése igen jelentős mennyiségű energiát követelt a Walkmanünket működtető ceruzaelemektől, ami akkoriban nagy kincs volt. Szóval akkor hogyan is oldottuk meg ezt a problémát? Hát például így. Nos, ennél azért létezik egy sokkal hatékonyabb megoldás is, amivel szerintem a 80-as és 90-es években még csajozni is lehetett volna. Hogy miről is van szó, azt rögtön megmutatom. Tehát erről a Nagaoka Pocket Winder CW402-es kazettacsévélőről van szó, amelynél talán csak egy fajék egyszerűbb, hiszen nincs itt másról szó, mint egy kapcsolóról, meg egy motorról. A cuccot két darab duplás ceruzaelemről tudjuk üzemeltetni, és szép korhű, bés színű burkolata van. Gondolom ti is emlékeztek még arra, hogy a számítógépek házának a színe a 80-as, 90-es években pont ez a bés szín volt. A működése roppant egyszerű. Ha ráhelyezünk egy kazettát, amellyel eközben lenyomjuk a mikrokapcsolót is, akkor elkezd tekerni, amíg csak a ceruzaelemek bírják. Természetesen nem kell eközben a kezünkben tartani, hiszen egy kihajtható pöcökkel fixálhatjuk a kazettát az eszközön, és így nem kell nekünk lenyomva tartani a bekapcsoló gombot azzal, hogy a kazettát hozzászorítjuk az eszközhöz. Ugye, hogy milyen egyszerű? Egy gond van vele, mégpedig az, hogy nem kapcsolja ki magát automatikusan, amikor befejezte a csévélést, de legalább egy okos kuplung szerkezetet is beépítettek, így a motor akkor is viszonylag szabadon tud forogni, amikor teljesen visszatekerte a szalagot, ami egy okos megoldás, mert ha véletlenül elfeledkezünk róla, akkor sem terheljük túl a motort, hát cserébe ilyenkor az elemet secperc alatt lemeríthetjük. Eléggé takarékos a működése, bár pontosan nem számoltam ki, hogy mennyi kazettát lehet vele visszatekerni, de több tízes nagyságrendet, szóval nem kell túl gyakran elemet cserélni benne. Sajnos az a holland cég, ahonnan annó vásároltam, már nem forgalmazza, de olyan 35 euró körül volt az ára szállítással együtt, úgy, hogy a szállítás majdnem a kétszeresébe került a termék árának, szóval nem volt egy jó üzlet, viszont alapvetően ez nem egy drága termék, már ha sikerül beszereznetek. Kérdezhetnétek persze, hogy ugyan mi szükségetek van egy ilyenre? Erre természetesen van több érvem is. Először is szeretnénk a lehető legjobban kímélni a nagy batchben tartott kazettás deckjeinket és walkmanjeinket, hiszen ezekhez egyre nehezebb megfelelő minőségű cserealkatrészeket szerezni. A kazettákat amúgy is illik úgy tárolni, hogy teljesen visszapörgetjük azokat. Ha pedig sokáig nem használunk egy szalagot, vagy éppen egy még soha nem használt új szalagra szeretnénk felvételt készíteni, akkor amúgy is érdemes előtte egy kicsit megütögetni a kazettát, majd teljesen előre is visszapörgetni, mert a régen vagy soha nem használt szalagok szorulhatnak.
Tehát ennek az eszköznek a használatával például ezektől a felesleges mechanikai terhelésektől és kopásoktól is megkímélhetjük a féltve óvót kazettás deckünket vagy walkmanünket, valamint segíthet abban, hogy minél tökéletesebb felvételt készíthessünk egy régi, de még korábban soha nem használt szalagra. Nos hát ennyi mára, ahogyan azt ígértem, ez tőlem szokatlan módon egy igazán rövid videó lett, illetve ahhoz képest, hogy gyakorlatilag egy fajékről csináltam videót, még így is a kelleténél hosszabb lett. Ha van kérdésetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor tegyétek fel a videó alatt, vagy a Discord szerveremen. Amennyiben tetszett ez a videó, akkor ne felejtsétek el lájkolni, ha pedig még nem tettétek meg, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornámra, és amennyiben megtehetitek, támogassátok azt a Patreonon vagy a PayPal-on keresztül. Köszönöm szépen a figyelmeteket!